Október 24-én este 8 órakor lesz a premierje a Színházi Alkotók Fiatal Társulása, röviden SAFT, The Gal Version 1 című darabjának. Erről kérdeztem a társulat tagjait. Mióta dolgoztok együtt a SAFT tagjaival? Ez a harmadik évadunk, és az első évadunk független színházként. És miért pont a Bakelit hangárjában játszotok majd? Kerestük hozzá a megfelelő teret, tehát a címből kiindulva ebből két variáns lesz, az egyik egy nagy színpadi változata a Dögának, illetve lesz belőle egy kocsma változat. A régi Sirálynak az eredeti helyszínét megváltoztattuk, és átkerült egy színházi büfébe a történet. Ennek kerestük az elnagyolt, stilizált, kicsit túldimenzionált terét, ez vagytok ti a Bakelitben, és majd lesz ennek egy natúrtere, amikor eljutunk egy kocsmába vele. Az alapkonfliktuson kívül mennyi maradt meg az eredeti Sirály történetből? Hát nem pusztán az alapkonfliktus, igazából az embereknek az egymáshoz való viszonya. Egy kicsit letisztultabb a miénk, kevésbé ez az oroszos nagylélek, inkább ez a saját mentalitásunk és pergőbb humorral és életképekkel kezelve. Arányeltolásokat csináltunk. Ugye vannak figurák, akik jobban az előtérbe kerültek, vannak szálak, amik megerősödtek. Az eredeti Sirályban a Trigorin az egy idősebb, ilyen 40-50 éves forma, mániás, depressziós, híres rendező, és nekem azt tetszik ebben a mi feldolgozásunkban, hogy lényegtelen a kor, tehát gyakorlatilag a nagy riválissal, Kosztjával ők szinte egyenértékűek. Aki olvasta vagy látta már a Sirályt, annak van egy valamilyen fajta véleménye erről a Nyina szereplőről. Mi azt hiszem, hogy valami új fajtát keresünk ebben, már csak azért is, mert ketten játsszuk a Nyinát, két verziónk van, a másikban Vajda Izabella játsza a Nyinát, és igazság szerint összesen 4 verziónk lesz erre a Sirályra, mert hogy Iza is és én is merőben különböző emberek vagyunk, és megpróbáljuk kicsit magunkból is, kicsit Csehovból, és egy kicsit Eck Attilából ezt a szereplőt megkeresni. És mennyit hagytatok meg az eredeti szövegből? Változó, tehát hogy aktualizáltuk a dolgot. Ugye, hogy Csehovval nekem alapvetően az a idézőjelben problémám, hogy túlverbalizált. Sokkal regényszerűbb az eredeti, a miénk pedig tényleg egy picit filmesebb, megpróbáltuk a magunk ízére, a mai világra formálni. A verbalitását az egésznek megpróbáltuk visszaszorítani, inkább akciókkal helyettesíteni ezt az egészet, de ahol meghagytuk Csehovnak az eredeti szövegét, az olyan hely, ahol nem tudtunk jobbat írni, tehát ahol nem lehetett jobbat kitalálni. Már mondjuk ezek igazából ilyen teátrálisabb pillanatai a történetnek és az előadásnak. Kiállás a